aki majdnem 70 éve a pályán van, eközben pedig vitalitása mit sem változott, pedig nem sokára 84 éves lesz. Köszöntöm a műsorban. Üdvözlöm. Hát nemrég premiere is volt. Igen. Majdnem 70 éves pályafutásában. Hát ez, hogy fogadták az új darabot? Ugye ez a retro kabaré. Nagyon jól fogadták. Méghozzá azért felkészültem három mondatban, hogy proklamáljak a darab mellett. Van egy olyan tabi etap háromféle nemzedéknek, a nagymamáknak, a lányoknak és az unokáknak. Vagyis a nagymamáknak emlékezés vissza, hogy mi volt 60-70 évvel ezelőtt, a lány, aki szintén emlékezik rá, és az unoka, aki nézi, hogy ilyen is volt még régen. Tehát olyan közönséget, hogy mondjam, tápláltunk magunk köré, akit mindenképpen tudunk szórakoztatni. Azt olvastam erről a darabról egyébként, hogy a 60-as évek stílusában játszódik, vagy hát olyan. Ez mit jelent pontosan? A stílus azt jelenti, hogy egy nagyon zárt díszlet van, nagyon zárt kosztüm hozzá, mondani valóban van színes dolog, és közben az a csodálatos benne, hogy két oldalt hatalmas monitoron a 60-as és a 70-es éveknek adják meg a hangulatát reklámba. Ami azt jelenti, hogy a közönség ott ül, ahogy az imént említettem, hogy a háromdimenziós felnövő közönség emlékezik arra, ja igen, akkor az volt a lánya, ja én emlékszem rá, unokája meg, hát ilyen is volt. És akkor jön a próza hozzá, és akkor beleilleszkedik a két monitoron bejelentés előtt reklámba a következő jeleneteknek a mondani valója. Mondanom se kell, hogy én egy taps, igényes ember vagyok, mert akkor térden állva megköszönöm, azt hiszem többi kollégám is, amikor tapsol a közönség, de annyira elvonta a figyelmet ez az adása a publikum felé a prózának, és ugyanakkor két oldalt a monitor, hogy szinte levegőt se tud venni, már jön a következő jelenet. Ezzel szemben, most nem akarok reklámot csinálni a színházunknak, de olyan mérhetetlen 5-6-szori meghajlás van. Oda-vissza az előadás végén, akkor ünnepli a közönség a hallottakat, a látottakat, és már szinte rájuk kell gyújtani udvariasságból a felső fényt, hogy vége van az előadásnak. Menjenek kedvesek kimenni. Igen, ez valami olyan euforikus állapotban jövünk ki minden este a színpadról, hogy nem volt kár ezért dolgozni, és ezt a darabot elővenni, és ezt megcsinálni, mert ez három dimenzió felnövő emberiségnek a tükörképet adja vissza. Én azt hiszem, hogy biztos kérdezték már öntől, de én még nem, hogy miből van ez az Isten adta vitalitása? Én nem tudom, én talán a jó Istentől kaptam, és a vénámban ilyen erek mozognak, hogy amikor emberek között vagyok, és színpadon vagyok, és egyáltalában nem hagyom elhatalmasodni magamon semmi néven nevezendő rossz hangulatot, bár néha mindenkinek adódik ilyen, de én belőlem ez árad, sőt, szeretek jó kedvet teremteni magam körül. Sose fárad el? Nem fáradok el. Amikor elfáradok, akkor az már nagyon késő este van a televízió után. Említettem most a színházat csak egy mondat erejéig, hogy ugye azt olvastam, hogy azt is hallottam, ezt tőlem pont ön mondta, hogy annak ellenére, hogy most a nehéz helyzetben van a mikroszkóp, igen, színpad, éppen ezért adnak bele még több energiát. Ez tényleg így van? A színész mindig minden energiát belead, mert azt nem engedheti meg magának egyetlen színés sem, hogy úgy menjen ki a színpadra, hogy az látszódjon a közönség tükrébe, hogy itt valami baj van. Akár a magánéletében, akár a gazdasági életében, akár a színház életében. Ő nem azért fizet be egy bizonyos összeget a jegyért, hogy az én vállamon lássa azt, hogy egy teher van. És aztán az egyéni euforikus sikerén is személy szerint mindenki megdolgozik. Borzasztó, ez is borzasztó, hogy gyerekes lehet a kérdés, de a 70 éves pályafutásból volt bármi, amit úgy hiányolt, vagy inkább azt mondja, hogy ez egy remek 70 év. Én nem ismerem elmondani, mert ahány interjút velem, hál' Istennek csináltak már a 78 év alatt, én mindig pozitíven vitatkozva arról, hogy én nekem miért van ilyen szerencsém, miért van ilyen jókedve, mindig győztesen jöttem ki, azt mondják a újságírók, az lehetetlenség, hogy magának mindig milyen jókedve van, és én minden sikerül mondom, ez egy egyedi eset, amit engem úgy hívnak, hogy Lorán Lenke. Velem ez nem történt meg, hogy én kudarcot vallottam. Köszönöm a jó Istennek, a családomnak, a színházi életnek,
hogy ez számomra mindig fölfelé ívelő, jókedvű, aranyos játéktér volt. Meg ugye azt is mondhatjuk, hogy ha valakinek azt mondjuk Loránd Lenke, akkor alapvetően elkezd mosolyogni, mert eszébe jut minden olyan komikai szerep, amit ön alakított, nem? Tehát ez egy pozitív igen, élmény, igen. Gondolom. Egy nagyon szerencsés műfajt választottam, vagyis a műfaj választott uh-huh. engem, és mindig gazdagon jutalmazott meg szerepekkel, úgyhogy így bemaradtam a közönségnek az agyába, a látószögébe, hogy tőlem csak jó kedvet kap. Az jutott eszembe, hogy ugye hosszú pályafutás, hatalmas tapasztalat, azok az újak, új színészek, akik bekerülnek egy ilyen darabba, nem tartanak attól, hogy atyaig Loránd Lenkével kell együtt, nem? Hál' Istennek az új színészek, az új fiatalságnak van akkora önbizalma, hogyha van hozzá lelkiereje, akkor elviseli azt, hogy tanul az idősebbtől, ha nem, akkor meg muszáj neki tanulni, mert egy színpadon vagyunk, és nem engedheti meg magának, hogy ő lejjebb legyen a várt sikernél. Szigorú az újakkal egyébként? Én nem vagyok szigorú, ha megkérdeznek, akkor válaszolok, de egyébként én nem avatkozom az ő életükbe, sem az ő stílusukba. Néha valamit mondok, hogy akkor az a kalap, vagy az a cipő, de tovább nem megyek, az nem az én resszortom. Ez, amit említ, hogy 6-7-szer visszatapsolják igen. a darabot, ez azt jelenti, hogy ekkora szükség van a vidám darabokra? Minden körülmények között. Most megint én mondom, hogy zászló vívője vagyok a kabarénak. Kabaré volt, van és muszáj, hogy legyen. A magyar nép, a magyar nemzet imádja a humort, a viccet, a karikatúrát minden körülmények között. A legvészesebb háborús idők után, amikor kijöttünk a pincéből, étlen, szomjan, tele minden bánattal, keserűséggel, az első volt az, hogy megjelent a Ludas Matyi, és már akkor mosoly volt az embereken. A magyar mindig, minden értelemben, még a tragédiában is megtalálja a humort. Változtunk, hogy mit fogadunk el humorosnak, és mit nem? Abba úgy változtunk, hogy azt a dramaturgia, az élet és a politika szüli meg, hogy milyen formában menjen tovább a kabaré. Volt olyan, vagy egyetlen kérdezhetek ilyet, hogy volt-e példakép, akire szeretett volna hasonlítani, és akire aztán túlnőtt, vagy nem tudom? Én nem tudok hirtelen semmit mondani, mert én, amikor elkezdtem a kabarét játszani, előtte prózai szerepeket játszottam a Várkonyi Színházába, a 70-es, illetve az 50, nem is tudom hány évben, 60-as évvel, komolyan már dátumszerűleg hülye vagyok. Tehát én prózából mentem a kabaréba, és ott olyan nagymesterekkel ültem egy társalgóba, és egy színpadon játszottam, mint Komlós Vili, aztán folytathatnám most az öregeken, aztán folytathatnám Kabos Kazar, Kibédi. Szóval egy olyan millióben nőttem föl, hogy a példakép nekem akár nő volt, akár férfi, maga a műfaj volt a példaképem. Művésznő, ha nem találkozunk május 1-ig, akkor igen. Isten éltesse nagy 81. születésnapján. Köszönjük, hogy eljött hozzánk. Én is köszönöm. Köszönöm szépen.